For the next 3 days, we are going to explore the provocative changeworks approach. Ezt a megközelítést, a provocative changeworks, a provokatív változtatás vagy változásnak a módszerét fogjuk feltárni a következő 3 nap során. A lot of what we are going to do is to really explore really precise ways of communicating and producing changes in other people. Gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy nagyon pontosan fogunk bizonyos folyamatokat föltárni, kommunikációs folyamatokat, amelyek segítségével változásokat lehet másokban előidézni. So normally I experience a whole bunch of different responses from groups. A csoportokról általánosságban szólva nagyon különböző, eltérő reakciókat szoktam kapni. Often we have confusion. Gyakran megjelenik a zavarodottság, a zavar egy csoportban. Some humor. Bizonyos némi humor. The format of what we're going to be doing. Annak, amivel foglalkozunk, a következő lesz a formája. Will be some explanation from myself. Először is némi magyarázatot fogok majd mondani. Some demonstrations with individuals at the front. Aztán itt egy-egy emberrel demókat fogok csinálni, tehát bemutatót tartom. And also I will have you guys doing some exercise. És aztán ti fogtok magatok között ilyen gyakorlatokat lefolytatni. So you're going to be working. Tehát ti is dolgozni fogtok. Usually, but not always. Általában, nem mindig. The women are much smarter than the guys. A hölgyek azok sokkal okosabbak, mint a férfiak. This is not universally necessarily always true. Ez nem mondanám, hogy egyetemleges mindig igazság. But research conducted from myself so far suggests this to be true. De a jó magam által mindezáig lefolytatott kutatások ezt sugallják. So we'll see. Úgyhogy majd meglátjuk. I'll tell you a little bit about my background first. Illetve egy picit hadd mondjak az előéletemről én is magamról valamit. I've been involved in personal development for about 31 years now. Most már úgy 31 éve foglalkozom személyiségfejlesztéssel. You know, I know I don't look that old, but that's true. Ez igazság, persze nem tudok ilyen idősnek. I became involved in exploring different types of accelerated learning, meditation, relaxation in the 80s and the start of the 90s. A 80-as években, illetve a 90-es évek elején részt vettem bizonyos tevékenységekben, meditációban, relaxációban, a felgyorsított tanulásnak a területével foglalkoztam. Trained in NLP with Richard Bandler from the late 90s. A 90-es évek végén Richard Bandlertől tanultam NLP-t. I assisted on many of his courses in the United Kingdom up until 2004. 2004-ig számos kurzusán asszisztáltam neki a tréningeken. And then I ran my own NLP courses from 2004 to 2008. 2004 és 2008 között pedig a saját NLP kurzusaimat folytattam le. So I would teach like practitioner, master practitioner style courses. Művelői, NLP művelői mesterképzéseket. In 2003, aztán 2003-ban I was in a workshop with Richard Bandler, and he said, I've been influenced by a lot of different people. Amikor 2003-ban voltam egy tréningen a Richard Bandlerrel, ő azt mondta egyszer csak, hogy hát engem nagyon-nagyon sok különböző ember munkássága befolyásolt. And many of you will know about Gregory Bateson, Virginia Satir, Fritz Perls, Milton Erickson. Sokan ismerik ezeket a neveket, amiket most elmondtam. Virginia Satir, Gregory Bates, Fritz Perls, what's the fourth? Milton Erickson. But one of the people who was a big influence was this guy called Frank Farrelly. És van még egy ember, aki talán az egyik legnagyobb befolyást
adta nekem, Frank Farrell. And he said, and if you think I'm wild, you should see Frank. És ugye azt mondjátok, hogy én megőrültem, hogy megvadultam, akkor hát igazából Franket kéne látni. So I'd heard about Frank and his original book, Provocative Therapy. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy így hallottam Frankről, illetve az ő könyvéről, a provokatív terápiáról. But really had no idea what to expect. De fogalmam sem volt őszintén szólva, hogy mire számíthatok, mit várjak. And for the next 4 days began to start to explore this style of communicating. És aztán az elkövetkezendő 4 napban elkezdtük föltárni a kommunikációnak ezt a provokatív módszerét. So Frank's work, after this time, I host Frank every year in the United Kingdom. És ezután, évről évre, ezután a workshop után vendégül fogadtam Franket egy workshopra Nagy-Britanniában. And we I run half the workshop, he runs half the workshop. Még pedig oly módon, hogy a workshopoknak a felét ő tartotta, a másik felét pedig. So this May we will be doing that workshop in England. Úgyhogy hát azt mondhatom, idén is lesz egy ilyen workshop Angliában, ahol a felét ő felét én tartunk. Okay, so let's talk a little bit about what we mean by provocative. Májusban. És akkor most egy picit beszéljünk arról, mit is jelent ez a szó számomra, én értelmezésemben, hogy provokatív. Because there are a lot of misconceptions and ideas people have about that as a term. A kifejezés mögött, a szó mögött nagyon sok embernek nem a megfelelő fogalmai vannak, tehát félreértem ezt a szót. So, number one, this is not the Spanish Inquisition. Ez nem a spanyol inkvizíció. You know, this is not sort of like holding people down and poking them with sticks. Ez most nem az, hogy valakit lekötözünk, és akkor ilyen pálcákkal szurkáljuk, tehát nem kínozzuk. This is not seeing how rude I can be to the person next to me. Nem arról szól másodszorban, hogy olyan kemény és annyira boromba leszek a másik emberrel, amennyire csak tudok. And it's not an aggressive style of communication. Ez nem a kommunikációnak az agresszív stílusát jelenti. Because these are often the misunderstandings people have about the term. Mert a kifejezéssel kapcsolatosan az emberekben nagyon gyakran ez a félreértelmezés él. The style of communication is as if you were talking to an old friend. Ennek a kommunikációnak a stílusa valójában olyan, mintha egy régi barátoddal beszélgetnél. So it's gently teasing, interacting. Cukkoljuk a másikat, de beleszólunk. Tehát egyfajta ilyen interakciót alakítunk. And very conversational. És nagyon ilyen párbeszédes, ilyen beszélgetős. So társalgós stílus. A lot of the time it can seem as if the conversation is going in lots of different places. Hát ezért van az, hogy nagyon gyakran úgy tűnik, hogy ez folyik egy párbeszéd, és akkor ilyen különböző irányokban, nagyon eltérő irányokban kezdene menni. And the first time I saw Frank work, amikor én először láttam Franket dolgozni, with all my NLP trainer coaching skills, az összes NLP-s, tréninges, coaching készségemmel, ismeretemmel, it seemed initially totally anarchy. Teljes anarchiának tűnt első pillantásra számomra az, amit ő csinál. And then after a while I began to get more of a sense of how this comes together. És aztán eltelt egy kis idő, mire kezdtem ráérezni, hogy miről is szól az egész, milyen irányba megy az egész. So you guys are going to get to be able to watch and explore doing some of this approach. Úgyhogy ennek a megközelítésnek ebből kaptok ízelítőt is, megkóstoljátok, ezzel fogtok ti is dolgozni ennek a bizonyos részével.